Sziasztok, nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt az RL Craft egy újabb része. És ugye, mint emlékeztek, ahogy láttátok az előző részben, ugye már van egy pacink, úgyhogy ennek kapcsán fogunk tovább haladni. Megisszuk ezt a vizecskét. Nagyon jó. Mégis, amíg itt vagyok, addig sütögetek még egyet. Ezeket kipakolom. Kell nekünk Blaze. Jó. És ebből kell craftolnunk, azt hiszem úgy van, hogy így, és... Nem. Így. Eating goat. Au. Ahogy kimondtam, fel is gyulladtunk, ne foglalkozzatok vele. Szóval, ami pedig ebből lesz, az nem más, mint a liner, amihez kell string. Amihez van egy csomó white hole-unk, úgyhogy ezzel nem lesz problémánk. Oké. Ez így. Azt gondolom, hogy meg is van. Ezért csinálni kéne még egyet. Így. Nem. Hanem így. Jó. Ebből pedig lesz a... Megint elfelejtettem a nevét. Liner. Hogy nem jut eszembe ez a szó sosem. Warming liner. Egy. Warming liner. Kettő. Warming liner. Három. Warming liner. Négy. Valamilyen nem működött, hiába nyomtam a shiftet. Pedig ezt már mondtátok korábban, hogy ennek így kéne működnie. Jó, tehát ezt elméletileg... Ha? Közel sem? Nagyon nagyot tévedtem? Akkor ez nem úgy van, hogy csak így összekraftam a páncélommal, mint ahogy ezt említettétek, hanem konkrétan... Vagy ezt kraftolom össze valamivel? Értem. Tehát, hogy kellett csinálnom egy ilyet, amit rárakok arra. Értem. Így már sok mindent értek. Hát ez nagyon szívás, mint gondoltam. Tobion ezt. Tökre örültem, hogy juhú! Meg minden, de hogy ebből még a... A cipőmre elég. Azt nem mondta, még arra sem elég. Mi? Mit rontok el? Nem mindegy, hogy a darkon vagy ide. Oh my god. És akkor ezt így. Aha! Warm lining plusz egy. Értem. Ezt most nem kraftam le nyilván, mert így is eléggé melegünk van, de hogy... Oké. Ez így nagyobb szívás, mint hittem. Sokkal nagyobb szívás, mint hittem. Na mindegy. Ez van. Ez van, srácok, ez van. Úgyhogy szerintem egyelőre ennyivel elindulunk, és megnézzük, hogy merre lehet a havas bajomunk. Gyere, paci. Reméljük, nem vesztelek el a legelső pár percben. Kajánk van, nem tolónak kell-e kaja, remélem, hogy nem. Ja, de kell, mert hogy honnan lesz HP, hogyha megsebzi valami. Mindegy, ha valami elkezdi sebezni, akkor gyorsan leugrunk róla. Az lesz a terv. Jó, szóval a lényeg, hogy havas bajomat találjunk. És... Ja. Ez egy újabb dungeonnek tűnik. Azt most kihagyom. Az ott, hogy még egy újabb dungeon. Ezt is kihagyom. Ezek csirkék, amik tojtak tojást. Azt is kihagyom. Minden olyan, ami... Bármire ennyire is egy kicsit is úgy tűnik, hogy bántani tud minket, azt kihagyjuk. Ez nem tudom, de nem szimpatikus, úgyhogy kihagyjuk. Ott van egy spawner, azt is kihagyjuk. Az ott egy alfa cucli, ami megöl minket, azt is kihagyjuk. Az ott egy sárkány, azt is kihagyjuk. Azt is van olyan, ami nem akar megölni engem itt? Tudom, ez a játék erről szól. Ott van még egy sárkány, azt is kihagyjuk. Tudsz úszni, paci? Nem tudsz úszni? Az baj. Az baj. Nem örülök. Azt, hogy a sárkány jön. Sárkány, menj innen. Gyere már, paci, csak egy kis víz. Gyere már. Na. Gyere. Látod, megy ez neked. Baszod. Oké. Okay. Bocsáss meg.
Okay, az sem tetszik. Azok sem tetszenek. Tudom, hogy ti nem bántatok engem. Az a sárkány abszolút nem tetszik. Te sem tetszel, és te sem tetszel. Félek, sosem találunk haza különben. Nyuszik. Végre valami cukilény. Ez egy házikó. Megnézzük, mi van benne, remélem valami. Mi a baj? És nem tudom, mi volt. Gyerünk, paci, hopp! Legrosszabb esetben, hogyha hazaspawnolunk, ha meghalunk. Más nem úgy haza fogunk találni. Oké, ez abszolút semmi. Oké, ez nem tud. Hey, paci, hova mész? Paci! Ne szabass már. Így is haldoklok, azt még el is mész. Miért? Hogy? Menjünk, mielőtt a gazdád megdöglik itt. Vagy ez volt a célod, hogy megölj engem? Azt hittem, ennél kedvesebb paci vagy. Valahogy itt át kéne ugrani. No, ez nem így működik. Nem, de jó lesz ez. Gyerünk, paci. Gyere, paci, gyere. Gyere már. Csak egy kis víz. No. Hát azt hiszem, itt az ideje hírálni. No. Te sem tetszel, és te sem tetszel. Vége lehetne már ennek a nyomvat sivatagnak. Oké. Főleg így. Lehet nem a legokosabb ötlet volt a sivatag felé elindulni, de hogy én azt gondoltam, hogy a sivatag után csak jobb jöhet. Azt mondja, ekkora ez a sivatag? Sivatagi falu, meg minden. Oké, elfogyott a hírünk. Az a baj, én ezt... Basz. Mindig elfelejtem, hogy nem tudsz úszni. Gyere barátom, gyere. Az a baj, én ezt a stone-t itt lenyomom, soha nem találunk haza. Max a másik faluba tudok áttépézni, ha úgy működnek ezek a stone-ok, mint az előző részben. Tudjátok, hogy beaktiválom, hogy legalább legyen valami támpontom. Mondom, beaktiválom. Oké. És akkor elmehetek, most így van, tudok tépézni a két izé között. Legrosszabb esetben is. Gyors utazásnak jó. Gyere barátom, gyere paci. Vizet nem hoztam magammal, de... Au. Esküszöm, meg akar ölni az aló. Utána engem az aló. Oké, ezt végül is megérdemeltet szerintem. Vittek vagyunk, kell találnunk egy ágyat, vártok. Ne szökél el. De utálom ezeket a lényeket. Az A-val, ázgatásokkal itt egy ágy. Oké. Tehát a spawn pointunknak már így is úgyis oda, úgyhogy lényegében mindegy is. Legalább a healünk felment. Paci? Azt nem hiszem, hogy azt mondanak, hogy gyulladok. Lelépett a paci. De nem ott van. Jó. Ezután már valami más bajom jön, ahogy nézem. Ott a havas bajom. Meg egy sárkány. Sárkány nem akarom, de a havas bajom az jó, hogy megvan. Jó, tehát a lényeg, amit tudunk, hogy sárkány van a sárkány hátán. Valahogy, nem tudom, ezek a sárkányok mennyire messziről tudnak minket beizelni. Most, amúgy mi sebeznek minket? Hát, baszod. Most, ha megfagyok. Na. Gyerünk már. Nem már. Oké. Okay. Jók vagyunk? Oké, okay, ez nem tudom mi, úgyhogy nem használom. Sziasztok! Mizu! Ó, oh, te ilyeneket tudsz... Kussá. Van egy csomó rotten flashünk. Nem gáz? Akkor jó, akkor viszek mindent, amit találok. Mondjuk könyvre nincs szükségem. Biztos van valami értékesebb is a szobátokban. Azaz. Tudunk adni a lovacskának kaját. Már nem tudom, hogy megérdemli-e. Őszintén. Kussolj, mert legyaplak. Elnézést. Jó.
mi sem egyszerűbb, mint kirabolni azokat az NPC-ket, akik nem bántanak minket. Ugye? Te sem bántasz, azok után kiraboltam a haverjaidat, oké. Jó, innen szerintem szépen ki tudom törni a bokámat, úgyhogy próbálok valahogy lejutni, úgyhogy ne tegyem. Gyere, pocikám. Nem tudok. Nem tudok megetetni valahogy, vagy nem vagy éhes, az a baj. Oké, tehát ott vannak bárányt adó, vagyis hogy ilyen furcsa bárányok. Hát, hogy a pacit azt kikötöm, ide vártak csak. Itt van kerítés. Várj meg, téged nem viszlek be oda. Ennyi, így megiszom. Ez nem túl kifizetődő. Na jó. Induljunk meg. Az már havas bajom része. Úgyhogy remélhetőleg ott lesz az, amire nekünk szükségünk van. Van nálunk fákja, úgyhogy megfagyni sem fogunk. Meg hát vannak itt sárgányok, akik majd felmelegítenek minket. Azt nem tudom, hol keressem ezeket a... Azok pulykák? Pulykák. Hogy hol keressem, kimondottan. Oké, kezdtünk megfagyni. Ennyit tudok tenni az ügy érdekében. És hol keressem ezeket a... hűsítő... hát ilyen blaze cuccokat. Vajon, szerintetek? Remélem nem fagyblézeknél, vagy ilyesmi, mert hogy... lehet, hogy akkor ki fogok akadni. Ahhoz, viszonylag hamar kijutottunk a fagyos részbe. Jó, itt megállok. És a frost powdert, azt nem dobja ki, hogy mi dobja? Frost rodot, nem tudjuk, hogy mi az, ami dob. Biztos, hogy itt kell dobnia, maximum utána nézünk mindjárt. Hát most, ez egy langshot, de hogy ti nem dobjátok, gondolom, ugye? Hajrák szerint, nem. Nyilván nem volt benne túl sok logika. Azok alpakák, azok se dobják. Ti disznók vagytok, valószínűleg ti sem dobjátok. Biztos, hogy valami itt lévő mob dobja, csak hogy... biztos, hogy akarok vele találkozni. Legrosszabb esetben meghalunk, srácok. Ebben a részben még úgy sem sikerült. Hát persze, milyen rész az, ahol nem halunk meg. Oké, okay, az ott egy temetőnek tűnő valami. Nem. Bárányok. Itt egy sárkánynak a cucca, úgyhogy valahol van egy sárkányunk is. Ó! Azok ott gold blokkok? Sok chest és gold blokk. Nincs sárkány. Látok, ez milyen hely itt? Milyen hely az itt? Sima kő, de valahogy mások. Jó, hát ennek utána kell néznem, úgy látszik. Azt gondoltam, hogy ide jövök, és majd csak így random valami. Valam szembe jön, és a kezembe adja. Nyilván ez egy naív gondolat volt, de hogy azt gondoltam, valahogy könnyebben fog találni. Frost Odert. Na hát, ha jó vagy a rossz hírt mondjam, mondom talán a jót. Rájöttem, hogy hogyan lehet szerezni frost cuccokat. A rossz hír pedig az, hogy megláttam, hogy mitől lehet szerezni azokat, vagyis hogy kitől, vagyis hogy miktől, és így... hát ha már láthatok csúnya dolgokat, szerintem még közel sem annyira... Hagyjál békén? Hogyan lehet egy sárgányt megölni? Gondolom nem úgy, ahogy én próbálom meg mindjárt. Szóval, hogy egy ilyen rettenetesen undorító, szarvas kinézetű valamitől kell elvennünk, aminek karmai vannak. És valami megatoronyba kell keresnem. Hagyjál már békén. Úgyhogy most megpróbálok itt a havas részen maradni, és megabályomat keresni, vagy valami, nem tudom, ilyen dungeon-like valami nevezetű helyet, ami már csak azért sem tűnt egyszerűnek, mert valami a lábom olyasmi helyet kellene találnom a felszínen, mint amit jelenleg fosztunk ki a lakhelyünkön.
Oké. Okay. Not good. Figyeljetek egyébként, a jó vagy a rossz hírt ismételten, hogy ha azt összük ló nélkül, haza tudunk menni. Mert hogy ugye a másik város az közel van a lakrészünkhöz. Csak akkor szegény pacit itt kell hagyni. Maximum majd szerzünk egy másikat. Oké. Okay. Nem tudom, hogy innen indultunk, vagy egy ugyanilyen hasonló cucc van egymás mellé spónol. Oh. Ne kéne állnom ezekkel a dolgokkal, mert kitörem a bokámat, meg a lábamat, akkor slowness-t fogok kapni, amitől meg utána hülyét kapunk mindannyian. Szóval, itt ne szépen, mondom szépen, lemászunk, és tovább kell folytatnunk az utunkat a pacinkkal. Aha, ez egy teljesen másik, nagyon hasonló házikó. A havas bajomnak egy másik része, a jelek szerint. Ne, nem. Vagy de? Szerintem de. Vissza kell mennünk a pacinkkal. Az a lény sem tetszik. Jó. Szerintem, srácok, a következő részre visszaszaladok a pacinkkal, úgyhogy én itt elköszönök. Remélem, hogy tetszett ez a rész. Ha tetszett, akkor like és subscribe-olja. A következő részben pedig találkozunk. Sziasztok!